Sziasztok! Én Sziszi vagyok, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ma itt van velem Csilla a Plain Hungarian-től, aki szintén magyar, mint idegen nyelvtanár. Megtaláljátok Instagramon, YouTube-on, Spotify-on, és minden elérhetőségét belinkelem majd a leírásba. Már hónapokkal ezelőtt kitaláltuk Csillával, hogy lesz egy ilyen epizód, amiben a kutyáinkról fogunk beszélgetni, és most végre eljött a nap, amikor felvesszük ezt a részt. Úgyhogy kezdjük is azzal, hogy Csilla, mesélj nekünk arról, hogy milyen kutyád van, milyen fajta, hány éves és hogy hívják. The Hungarian with Sissi podcast is here to help you learn real Hungarian the way people actually speak. Join us on Patreon for everything you need to become a confident, independent learner. When you're ready for the transformation, I'll see you at patreon.com/Hungarian with Sissi. Hűha, jót kérdezel, mert nem tudom, hány éves a kutyám. Ajaj. Egy magyar vizsla kutyám van, az a neve, hogy Otto, és azért nem tudom, hogy hány éves, mert ő egy kóborkutya volt, és amikor hozzánk került, akkor már felnőtt volt, úgyhogy nem tudjuk, hogy hány éves volt akkor. Egyébként február 8-án volt az évfordulója annak, hogy a mi kutyánk lett, és 11 éve van velünk, úgyhogy öreg már. És neked, Sziszi, milyen kutyád van, és hogy hívják, és hány éves? Nekem egy pitbullom van, hány éves? Most lesz 5 éves, márciusban. Akarok neki születésnapi bulit rendezni egyébként, most először. Öm, és kislány, hát egy 35 kilós kislány, elég masszív, kis disznó. Öm, és hát a neve, soha nem tudom, hogy ezt hogy mondjam, amikor magyarul beszélek, mert Akela a neve magyarul, de hát ugye a férjemmel angolul beszélünk, vagy a családban spanyolul, és akkor inkább úgy hangzik, hogy Akila, de szóval csak a kiejtésben van egy kis különbség. Csak fura nekem azt mondani, hogy Akela, mert nem így szoktam hívni. De ugye tudjátok, ez a farkasnak a neve a dzsungel könyvéből. Na, és mondtad, hogy nem is szoktad hívni, meg hogy kismalac. Milyen becenevei vannak, mert a kutyásoktól tudom, hogy a kutyáknak általában rengeteg beceneve van. Te hogy szoktad hívni a kutyádat? Több is van, 3 összegyűjtöttem, amit a leggyakrabban szoktam mondani. Az első helyezett az a büdös disznó. A második az angolul van, férjemmel Little Fairy-nek szoktuk hívni, hát ilyen kis kövér, vagy Piginek, kismalac. Ez a 3, ami nagyon gyakori. És van még egy nagyon vicces dolog, ami ilyen kulturális dolog felénk, hogy nagyon sokan mami, mamis, mamita, így hívják a kutyájukat, a lány kutyájukat. Ugye a mamacita szót, az biztos mindenki ismeri. Én is azt hittem, hogy ez csak azt jelenti, hogy nem tudom, hogy ilyen szexi nőkre használják ezt a szót, de nagyon-nagyon sok helyzetben hallottam már itt, és kisgyerekeket is hívnak így néha. Nem biztos, hogy pont mamacita, de valamelyik becézése ennek a szónak, hogy mamita, vagy mami, vagy mamis. És azon röhögtem, hogy előző héten a szomszédnak is kim volt a kertben a kutyája, meg az enyém is, és egyszerre ordítottunk a kutyának, hogy come on in, mamis! És mindketten ugyanúgy hívtuk a kutyát. Úgyhogy itt ez is tipikus. És a te kutyádnak milyen nevei vannak még az Otton kívül, hogy szoktátok hívni? A legrégebbi beceneve az a Tincsa, ami az Ottóból lett, úgy, hogy először az Ottó helyett elkezdtük Ottinak hívni, aztán Otticsnak, aztán Tics, Ticsi, Tincs, és végül így lett a Tincsa. Elég sokáig ez volt a beceneve, de mondtad itt a mamaszitát, Ottónak is van egy M-betűs beceneve, hogy Manó, aztán ennek is lettek verziói, hogy Mani, Mancu, Manóka, Mancóka, Mancihús. Most az aktuális kedvencem az a pecsenye, de
ennek is már nagyon sok verziója lett. Szoktam olyanokat mondani neki, hogy Pepi, Pepe, Pöpi, Peppenet, Pettyenet, Pöti Bogyó, Otto Pepi, Otto Peppenet, Pöpőke, úgyhogy Jézusom. mindenféle neve van. Kitaláltam még a csöpiből egy olyat is, hogy csöpönyeg, mert a csöpi az egy tipikus kutyanév szerintem Mhm. Magyarországon, meg a picúr is, de én a picúr helyett is inkább azt mondom neki, hogy picúrság, pedig nem egy kicsi kutya, nem 35 kilós, hanem 19, de az is már inkább közepes méret. Mhm. Meg van még egy neve, a gírnyóca, úgyhogy nem is tudom hány beceneve van, és emellett még az Ottót is ugyanúgy használjuk, úgyhogy, és az az érdekes, hogy mindegyik névre hallgat. Bármelyik nevet mondom, tudja, hogy neki szólok, úgyhogy nagyon kis okos. Majd de cuki. Imádom a kutyákat. Milyen jó sok nevet felsoroltál. Én most végig gondoltam, és tényleg csak disznónak szoktam hívni szerintem, ami így nagyon mindennapi, de nagyon király. Meg biztos egyébként így a hangsúlyt, vagy az intonációt is érzékelik, és akkor amiatt tudja, hogy hozzá beszélsz. De szegénynek már nagyon kell figyelnie, mert ugye mondtam, hogy öreg, Mhm. és emiatt már a hallása eléggé megromlott, úgyhogy nagyon jó, hogy amikor hozzánk került, akkor minden dolgot úgy tanítottunk meg neki, hogy van hang is, meg kézjel is, hogy Mhm. mondjuk ő marad, és szegényke, ha nem is hallja, amit mondok, de látja, hogy mit mutatok, és akkor így könnyebb kommunikálni, mert tényleg már szinte süket szegényem. Életem. Hát nagyon okos, és nagyon szép, mint minden kutya az egész világon. És milyen rituáléitok vannak? Mi az, amit minden nap csináltok együtt? Ehhez van egy cuki történetem, Sziszi, ami hozzád kapcsolódik. Na. Amikor találkoztunk Budapesten, akkor Otto kapott tőled egy játékot, és ezzel van egy új rituálénk, mégpedig az, hogy minden reggel az első dolgom az, hogy Ottót megszeretgetem, és utána ezzel a játékkal játszunk egy jót, úgyhogy így mindig jól indul a nap, nekem is, meg neki is. A másik már régi rituálé az az, hogy még pizsamában kimegyek a kertbe, és ott megetetem Ottót, mert neki a kaja nagyon fontos. Mindig is ez volt a sorrend, hogy először a kutya eszik, majd utána mi, Mhm. és hát igen, télen is pizsamában megyek ki, mert még annyit sem várok, hogy felöltözzek. Felveszem a köntösöm vagy a kabátom, és úgy. A másik rituálénk az a séta, és nagyon örülök, mert ma már egész jó tavaszias idő volt, úgyhogy jó sokat kint tudtunk lenni, de amúgy télen is ki szoktam menni Ottóval nagy sétákra. Vettem neki egy kabátot, ami drágább volt, mint az enyém, és akkor télen azt ráadom, és akkor úgy sétálunk kint sokat. Azt hiszem ez a három, ami ilyen tipikus rituálé, a reggeli szeretgetés, játék, a reggeli etetés, meg a nagy séták. De amúgy nekünk úgy van megtanítva Otto, hogy lerakom neki a kaját, ő ott ül a tájánál, és amíg azt nem mondom, hogy tiéd, addig nem kezdhet el enni, és egyszer véletlenül azt mondtam neki, hogy tessék, és teljesen össze volt zavarodva, és nézett mindenhová, hogy most mi van, most ehetek, vagy nem, és Mi az az akkor új szó? nem azt mondtam, amit mondani kell. Nagyon cuki volt. Édesem. Annyira tündérek, imádom őket. Amúgy Igen. nekünk is nagyon hasonló a ö, napi rituálé, reggeli bújás, szeretgetés, ez mindig van, persze. Hát nagyon irigylem a kelet minden reggel, annyira boldogan, aktívan, ö, mindenre készen állva ébred, én meg, hát, hagyjuk. Más állapotokban vagyunk, reggel 6-kor, ez teljesen biztos. De egyébként nagyon kedves szokott hagyni aludni. Nagyon ritkán kelt fel ö, korábban, mint ahogy én felkelnék. De igen, ö, bújás, aztán kicsit kimegyünk a kertbe, ö, reggelizünk. Hát reggeli sétával szoktunk kezdeni, de azt most azért nem is mondtam, mert sajnos hónapok óta nagyon össze-vissza van ez a rutin, mert egyfajtában beteg vagyok, úgyhogy nem tudtam kivinni, és a kertben szoktunk játszani.
Ö, Várom már, hogy visszajöjjön a rutinnak az a része is. Egyébként reggeli előtt szoktam kivinni, és akkor egy 15 vagy 30 percet sétálunk, és akkor utána úgy elfárad, dolgozom, és akkor szerintem egyik-kettőig alszik, elég lusta, el van, el van elég sokáig, és akkor valamikor délután mindig elkezd sírni, úgyhogy az is egy ilyen napi rituálé, amikor délután játszunk egy nagyot a kertben, mert akkor nem tudok már tovább dolgozni, akkor ül mellettem és sír és néz, hogy na, megyünk labdázni? Hello! Úgyhogy ezek mindig vannak. Erről két dolog is eszembe jutott. Az egyik, hogy mondtad, hogy 15-30 perc a reggeli séta. Uh-huh. A reggeli az nekünk is rövid szokott lenni, mert szeretem reggel mással tölteni az időmet, és én is inkább délután érzem úgy, hogy most jó lesne egy nagyobb séta. És ilyenkor 1 óra nekünk a minimum. Ennyi az adagom, hogy, Uh-huh. hogy úgy érezzem, hogy na, eleget sétáltam. Ottól még bírna többet is, és egyszer elmentem vele egy akkora sétára, hogy szegényem úgy elfáradt, hogy nem volt hajlandó hazajönni, és lefeküdt a fűbe, és pihennie kellett egyet, szundizni, és csak utána tudtunk hazajönni. Van róla egy fotóm is, majd ha megtalálom, elküldöm neked. Nagyon-nagyon cuki volt, ahogy ott aludt. A másik, amit mondtál, hogy elkezd sírni, hát képzeld el, hogy nekem tegnap volt az, hogy Otto itt témfergett, itt járkált a szobában, és sírt, és nem értettem, hogy mi baja van. És mondtam neki, hogy mi van veled, Otto? Hát kaptál enni, van tiszta vized, itt vagyok neked, voltunk sétálni, süt a nap, ki tudsz feküdni a napra, mi kell még? És ezen úgy elgondolkoztam, hogy azt a Ottónak csak ennyi kell, és hogy valójában nekünk, embereknek is csak ennyi kell, hogy legyen enni és innivaló, nyugalom, biztonság, természet. És hát ez az egyik dolog, amit legjobban szeretek Ottóban, hogy ilyen dolgokra tanít nap mint nap, és emlékeztet, hogy itt volt például ez a jó kis lecke, hogy mik a legfontosabb dolgok az életben. Igen, ezt olyan szépen mondtad, és tényleg rengeteget lehet tőlük tanulni. Most így visszacsatolva még a séta témához, én is kivinném többre szívesen, de sajnos nem tudom, mert reaktív, és neki ennyi elég, mert annyira figyel mindenre, és mentálisan túl sok neki, hogy nem tudok vele többet sétálni. Este pedig mindenki kint van, túl sok ember, túl sok kutya mindenhol, úgyhogy ez esélytelen. Úgyhogy nekünk ezek a reggeli séták vannak nyugiban, és ezt csak azért akartam elmondani, mert hát én is nagyon sok mindent tanultam magamról is, róla is, az életről is, amiatt is, hogy reaktív, nem csak amiatt, hogy kutya, hanem így együtt a kettőről, hogy milyen sok türelem kell, és hogy tényleg ki kell tartani, nagyon fontos a gyakorlás, és vannak dolgok, amiket tényleg fél évig, egy évig gyakoroltunk minden nap, és egy év után lett fix, és addig nem. Egyszerűen, vagy más dolgokat, amiket meg hónapokig. És ez nem úgy van, hogy jó, akkor most nem tudom, kétszer gyakorolok valamit, és akkor menni fog, hanem tényleg türelmesnek kell lenni, meg kitartónak, és csinálni kell, és lesz eredmény. Csak lehet, hogy egy év lesz, és ezt soha nem mondja senki sehol. Ugye minden rövid videóban, vagy YouTube videóban, ahol kutyákat tanítanak, ott azonnal megcsinálja a kutya, mert nem tudja máshogy megmutatni a videót, és ö, a tréningek se túl hosszúak szerintem, nem tudom, pár hetesek, vagy max. 2-3 hónapos, semmit nem reklámoznak úgy, hogy hát ezt 2 évig kell csinálni minden nap. Pedig én azt tapasztalom, hogy van, amit igen, nem minden kutya egyforma. Az enyém kifejezetten makacs. Mert ezt a tréner is mondta, hogy látszik, hogy nagyon makacs, és hát az ő fajtája egyébként is ilyen, hogy érti nagyon jól, amit mondok, így néz rám, és akkor ja, értem, de nem csinálom meg. és, és akkor kitartónak kell lenni, meg gyakorolni kell, aztán idővel menni fog.
Ez nagyon jó, amit mondtál, és szerintem nem csak a kutyanevelésre egy jó példa, hanem szerintem a sportban, meg a nyelvtanulásban is így van ez, hogy nem várhatjuk rögtön az eredményeket, hanem néha tényleg igenis bele kell tenni éveket, hogy meglátszódjon az a dolog, amivel foglalkozunk. Abszolút. De egyébként tényleg most azért kb. Csak negatív dolgokat mondtam, de hogy az is így nagyon sokat segített, hogy megértettem a reaktivitása kapcsán, hogy nem arról van szó, hogy ő rossz kutya, hanem hogy rosszul érzi magát bizonyos helyzetekben, és segíteni kell neki, és nekem én vagyok a gazdája, az én felelősségem, hogy megtanuljam, hogy tudok neki segíteni, hogy ne érezze magát ennyire rosszul, ne legyen neki ennyire stresszes egy-egy helyzet. És hát nagyon egyetértek mindennel, amit te is mondtál, hogy azért a kutyák, vagy háziállatok szerintem úgy unblock segítenek lelassulni, meg így értékelni azt, ami körülötted van. Annyira szeretem például nézni, ahogy játszik, vagy ahogy a kertben fekszik, meg napozik, hogy annyira élvezi, mint hogyha nem ezt csinálná minden nap, mintha ez valami új lenne, vagy tényleg, hogy minden reggel annyira izgatott, hogy ó, itt egy új nap, vagy amikor adok neki enni, hát 3 éve ugyanazt teszi, és mindig annyira várja, hogy ó, ma mit kapok enni? Hát ugyanazt, amit minden nap 3 éve, de annyira cuki, meg így érzem, hogy jót tesz a lelkemnek, amikor csak így nézem, ahogy ül, és szaglászik, és ahogy így mozog az orra, azt annyira imádom nézni, hogy mozog az orra. Nem tudom miért, de teljes ilyen boldogság hormonok szabadulnak fel, amikor látom, hogy mozog az orra, annyira cuki. Ez tényleg cuki. Mondtad, hogy még mindig ugyanúgy lelkesül dolgok iránt, ez nekem is megvan. Én nagyon szeretem Ottóban azt, hogy szegényen már tök öreg kutya, és még mindig imádja a botokat, és tök büszkén járkál velük, és annyira aranyos. De amit még én tanultam tőle, az a pihenés fontossága, és az, hogy figyeljek a szükségleteimre, hogy ne halogassam például az evést, mert én képes vagyok arra, hogy annyira elmerülök a munkában, hogy már tökre éhes vagyok, korog a hasam, de nem kelek föl, hogy egyek, mert ezt még be akarom fejezni. Na és Otto abszolút nem ilyen. Ő, ha fáradt, akkor alszik, ha szomjas, akkor iszik, ha ki akar menni, akkor ki kell menni. Ő is elég makacs, szóval ha ő kitalál valamit, annak úgy kell lennie, és emiatt én is gyakorlom a türelmet minden egyes nap, mert van, amikor például pórázon megyünk, és nagyon húz, mert oda akar menni valamit megszagolni, valamikor meg pont ellenkezőleg nem akar jönni, mert talál bogyókat, és ő azt akarja enni, és nem hajlandó jönni. Meg hát nekem amiatt is gyakorolnom kellett türelmet, hogy így, hogy bent van a lakásban, és a természetben élünk, így nagyon sokat kell takarítanom, mert itt mindenhol homok van, és állandóan behozza a koszt. Mindig megmosom a lábát minden séta után, de akkor is. Ja, meg a kutyaszőr. Én nem tudom, Sziszi, te hogy vagy vele, de nekem a kutyaszőr az egy borzalom. Én a fekete ruháimtól már megszabadultam, mert nem lehetett, tarthatatlan volt a helyzet a kutyaszőr miatt. Úgyhogy Nekem van egy nekem pro tippem egyébként a kutyaszőrre. Olyan színű dolgokat kell venni, mint a kutyaszőre, és akkor nem látszik. Nekünk szürke a kutyánk, szürke a padló, szürkék a falak, szürke a kanapé, mindenhol kutyaszőr van. Látja valaki? Nem. Úgyhogy tök jó. Ezt tanácsolom mindenkinek, hogy próbáljátok ki. Nálunk tök jól működik. Nem viccelek, amúgy szoktam takarítani is, de tényleg segít. nem csak a színeken múlik amúgy, én azt vettem észre, hanem az anyagokon is. Uh-huh. Például az a fehér ruhám, ez nem gyűjti a kutyaszőr, de mondjuk a kötött sálam az nagyon. Állatok, vannak szabályok, hogy mi az, amit nem lehet neki mondjuk a házban csinálni? Például ö, aludhat a kanapén, vagy csak a saját ágyába, vagy aludhat veletek? Nekünk az elején, amikor hozzánk került, az volt a szabály, hogy még a szobába sem jöhetett be, csak az előszobában volt, de egy hatalmas nagy előszobánk volt, meg a konyhába. Igazából mindenhová jöhetett, csak a hálószobába nem, mert fehér padlószőnyeg volt. Ez nem volt praktikus a kutyával. Aztán
hát nem tudom, körülbelül 3 óráig nem jöhetett be a szobába, és ez a szabály, ez eddig élt. Aztán most már igazából bármit lehet neki, és egyre több dolgot megengedünk neki, mivel tudjuk, hogy nagyon öreg, meg vannak betegségei, így nem tudjuk, hogy meddig van még velünk, és szeretnénk minden időt kielvezni vele, úgyhogy egyre kevésbé tiltunk tőle dolgokat. Egy dolog van, amit nagyon betartunk, az a kaja, nem lehet a kutyának nasiznia, van a reggeli, meg a vacsora, és kész, napközben nem lehet össze-vissza ennie, és ezt a rokonoknak, családtagoknak is megtanítottuk, mert szerintünk ez nagyon fontos, és nem jó a kutyának, meg nekünk sem, hogyha a kutya össze-vissza eszik napközben, úgyhogy ez az egy, amiben nagyon szigorúak vagyunk. Ja, mi is próbálunk, mi sajnos nagyon rosszak vagyunk ebben, és ez nem jó. Most már fél éve egész jól működik, és mi se adunk semmit a kutyának. Ez nehéz, amikor itt van mondjuk a férjem családja, vagy vendégség van, nincs olyan sokszor, de egyszerűen nem értik meg, hogy ez nem vicces, hogy azt mondom, hogy ne adjanak enni a kutyának, és mégis adnak neki, ez nem jó neki. És próbáltam a férjemnek is úgy elmagyarázni ezt, amikor nagyon cukin, ugye a nagy kiskutya szemekkel néz Akela, és akkor rosszul érzed magad, nagyon jól tud manipulálni, akarsz neki adni enni, de az nem a kutyának jó, hogy adsz neki enni, hanem neked, mert nem akarod magad rosszul érezni, ezen a rossz érzésen akarsz könnyíteni. És ha jót akarsz a kutyának, akkor vidd el sétálni, ö, taníts neki egy új trükköt, játszatok együtt, vagy vegyél neki egy új játékot, annyi mindent lehet csinálni, az, hogy egészségtelen kaját adsz neki, elhízik, és nem lesz egészséges, az nem jó a kutyának. Úgyhogy szerintem erről így jó gondolkozni, és most már fél éve mi is nagyon figyelünk erre. Ja, és most itt a podcast végén még azt akartam tőled kérdezni, hogy mi az, amit nagyon szeretsz Ottóban? Az egyik dolog az, amit már említettem is, hogy nagyon imádom benne azt, hogy időskora ellenére még mindig nagyon játékos, és imád botokkal játszani, és nagy büszkén járkál velük. Azt is szeretem benne, hogy mindig kiharcolja magának, amit akar. Ez lehet, hogy rossz tulajdonságnak hangzik, de nekem nagyon tetszik, mert én egy olyan ember vagyok, aki sokszor lemond arról, amit szeretne, csak mert nem akarok mondjuk konfrontálódni, vagy ilyesmi. És Ottó nekem így jó példa abban, hogyha valamit szeretnék, akkor azt igenis el lehet érni. És amit a legeslegjobban szeretek benne, az az, hogy mindig örül, amikor hazajövök. Soha nem haragszik, amiért elmentem, hanem boldogan, farkát csóválva vár, és ez annyira kedves. Jaj, nagyon, annyira cukik. Csomószor ugyanannyira örül nekem, Akela, amikor hazajövök, ö, ha csak kiviszem a szemetet, és 10 másodpercre hagytam el a házat, vagy ha 3 óra után jövök haza, és ugyanúgy örül. Annyira cuki. Én mit szeretek Akelában a legjobban? Az, hogy egy óriási dráma királynő, nagyon imádja a drámát tényleg. Ha valami nem úgy történik, ahogy ezt ő akarja, akkor, akkor, akkor nagyon látványosan megsértődik, látszik a kis pofáján, hogy ő most meg van sértve. Bújni is csak akkor lehet összebújni, hogyha azt ő akarja, hogyha ő nem akarja, akkor elnéz a másik irányba, nem lehet hozzáérni, semmi. Tényleg óriási manipulátor néha, de nagyon-nagyon vicces. És amit nagyon-nagyon szeretek még, hogy annyira cuki, hogy nagyon szeret napozni, és az minden nap az az egyik kedvenc dolga, hogy kifekszik a kertbe, a fűbe, és akkor ott napozik. És nagyon szeret hemperegni is, főleg a homokban, hogy minél koszosabb legyen, nagyon szeret koszos lenni, és ami a legcukibb, hogy ö, néha tényleg úgy néz ki, mint aki elmélkedik. Kirakom őt a kertbe, amíg nem tudom, dolgozok, vagy valamit csinálok, és kinézek az ablakon, és csak ül, és így mered
a távolba, és úgy néz ki, mint aki az élet nagy dolgain gondolkozik. Valószínűleg azon gondolkozik, hogy ott egy madár, vagy mi lesz vacsorára, nem tudom. De tényleg úgy néz ki, mint aki ilyen nagyon mély, filozófikus kérdéseken elmélkedik, és nagyon cuki. És az utolsó a listámon az pedig az, hogy amit imádok benne, hogy azt hiszem, azt mondtam a podcast elején, hogy 35 kilós kb., 30, valami ilyesmi. Hát azt hiszi magáról, hogy nagyon kicsi. Nulla személyes tér, semmi személyes tered nincs ebben a házban, minden az övé, rádül, úgy ül rám, mint hogyha egy tacskó lenne, nem zavarja, hogy eltörik a lábam, mindig tele vagyok kék-zöld foltokkal. Reggel nagyon jó arra kelni, amikor az egész súlyával rálép a gyomrodra, az csodálatos érzés mindig. De hát annyira szereted, hogy nem zavar. Nem lehet rá haragudni, mert cuki soha nem akar bántani direkt. Öm, egyszerűen csak bármit csinál, aranyos, és kész. Én ezzel már olyan sokszor gondolkoztam, hogy hogy van ez, hogy tényleg bármit csinál, nem tudok rá haragudni. Bármilyen rosszat csinálhat, nem tudok rá haragudni. Nem tudsz, max, nem tudom, 3 másodpercig, és utána mindig megbánom, úgyhogy már 3 másodpercig sem akarok mérges lenni rá, mert utána a világ legrosszabb emberének érzem magam, hogy erre a cuki, legédibb kis lényre mérges voltam én. Mondtad, hogy szeret a kutyád napozni, meg hemperegni, Otto is nagyon szeret, és képzeld el, hogy emiatt volt egy teljes év, amikor kint dolgoztam a kertben, ott berendeztem az irodámat, minden nap reggel kivittem a laptopot, az összes könyvet, vizet, egeret, mindent, és egész nap ott dolgoztam, azért, hogy Otto, ő felsége, a kertben lehessen velem egész nap. Jaj, én Az is ő tökre ment ez a felségének hívom. laptopom. Én is ő felségének hívom a kutyámat, és teljesen megértem. Ugyanez van nálunk is, csak nálunk nem olyan sok ideje, mert nemrég lett csak kerti bútor, de azóta én is mindig kicuccolok reggel, és hát ő is akkor szeret a legjobban kint lenni, ha én is ott vagyok. Van neki egy kis én ideje, de ennek a kutyának van me time-ja, esküszöm, hogy szereti, de, de hogy főleg akkor szeret kint lenni, meg akkor játszik, amikor én is ott vagyok mellette, és én imádok így dolgozni, hogy kis nyugiban ott szaglászik, meg játszik mellettem. Hát eszembe jutott még egy dolog, amit nagyon szeretek Ottóban, Na, az az, hogyha van valami csont például, vagy valami értékes dolog, amit talál, és ő azt most nem tudja megenni, vagy nem tud vele játszani, vagy valamiért az kell még neki későbbre, olyan aranyos, az orrával ás egy lyukat, oda berakja a kis csontot, és az orrával temeti be, és annyira aranyos, mert én nem lehetek ott, amikor ezt csinálja. Ha látja, hogy látom, akkor nem ássa el, úgyhogy el kell bújnom, hogy ne lássa, hogy látom, és csak akkor tudja elrejteni. életem. Nem érdemeljük meg a kutyákat egyébként. Igen, jobb Legtündéribb, dolgokat. legtündéribb kis lények. Na, hát nagyon örülök, hogy összehoztuk ezt a részt, és végre beszélgettünk a kutyáinkról. Szerintem még nagyon sok mindenről lehetne egyébként a témán belül, úgyhogy ha érdekel titeket még több epizód a kutya témáról, akkor írjátok meg a kommentekben, ha van konkrét téma, hogy azon belül mi, azt is nyugodtan. És én nagyon élveztem ezt a beszélgetést veled, és köszi szépen, hogy jöttél. Én is nagyon köszönöm, Sziszi, és az biztos, hogy tudnánk még második, harmadik epizódot is csinálni a kutyákról, sőt, egyéb háziállatokról is, mert én éltem együtt gekkóval, békával, kígyóval, kaméleonnal, macskám is van, szóval Na, tudnék mesélni. tök jó. Na, nagyon izgalmas. Köszi szépen még egyszer, hogy itt voltál, nektek pedig köszönjük, hogy meghallgattatok minket. További szép napot. Sziasztok! Sziasztok!